Ha választasz, akkor ne! Bálint, egészségedre! Nem értem, hogy előzőt nélkül fölgyújtani. Ma nem lesz szúnyog. Allah! Bálint eltűntél! Bálint, jó vagy? Kurva élet. Hol a Bálint? Az baj. Oh. Akkor vagyunk bajnak hívja. Milyen fenyőfő volt az elnök? Hogy lehet sarkos pizza most? Mindjárt megmutatom. Bot, zsír új geci, most sáros. Hol vetted? Balítani. Minden szuper. Jó. Benne essél a vízbe. Tudományosan szeretném megmutatni mindenkinek, aki nem tud horgászni, hogy olyan, aki nem tud horgászni, hogy előköti előköti, és megpróbálja azt rákötni a botra, csak 4 pálinka után egy lukba se találok bele, de véletlenül sikerült. 1, 2, 3, 4, Ilyenek ezek a felvidékiek. 6, Hoztam. 7, 8. Hozta a vízszeteit. Persze. Ott van a bódéba. Azért megbaszlak most. Gyere vagy. Ezt én sem nézném el neki. Mit köpködsz? Nagyon bajok. Ez a videó fönn lesz a Youtube-on. Valakinek mentem fíkje. Fiki, ez a Bálint csak húz... Ekkora seggem van, figyelj. Az a néz. Ez nem a... Bálintnek a seggét vedd. Nem csak dalma fogja Bálint. látni. Semmi. Ezt mindenki. Rumolja a ramamnak ki valami arra, more. Oda néz, pucsit. Hajulj még be egy kicsit. Jobbról balról jobbra, ne arra, ne a nézőknek. Csordast, Jarja, csordast. Azaz. Most, az azért. Kurva göci. De gyerekek, ma a Gergő fogott halat. Igen? Meg is lesz azért, meg lesz ő szoptatva. Majszi? Gergő nem vagy fogadva, meg is ette. Jó esét kívánok. Jó. Milyen csadik vannak itten? Itt ezt a Proki Mix adoptálta. Sorsóta ki nekem. És Dovigi.